Kedves nézőink, az esti mérlegben a héten kezdődő digitális oktatással foglalkozunk. A tanítók, tanárok, diákok és szülők már ismerkednek az új helyzettel. A Ciszterci gimnáziumban még vasárnap jártunk, akkor volt ugyanis utoljára nyitott az intézmény. Pakolnak a diákok a Ciszterci Szent István gimnáziumban. Vasárnap még összeszedhették a bent hagyott tárgyaikat. Egy ideig azonban üresek lesznek a tantermek. Sok iskolában a hét vége felé elkezdték a felkészülést arra az esetre, ha az oktatási intézmények bezárnak a koronavírus terjedésének megfékezése érdekében. Pénteken késő este jelentette be Orbán Viktor miniszterelnök, hogy a diákok távoktatásban vesznek részt hétfőtől. Nálunk csütörtökön merült fel először, hogy előfordulhat, hogy hétfőtől nem fogunk tudni dolgozni, akkor én a tantestületet tájékoztatom erről a lehetőségről is. Többen akkor jelezték, hogy már vannak ilyen digitális módszerek, amivel ők már a gyerekeknek így a nappali oktatás mellett küldik ki az anyagokat, sőt, vissza is tudják fogadni a megoldásokat, és ennek a hatására mi pénteken, miután az iskolából hazament minden gyermek, tartottunk egy ilyen rendkívül értekezletet, ahol a kolléganő az egyik ilyen lehetséges formát bemutatta. És aztán ugye akkor este 10 óra körül, 4-10 körül mondta be miniszterelnök úr, hogy milyen változások lesznek hétfőtől. Ennek örültem abból a szempontból, hogy sikerült elé menni és egy kicsit rákészülni. A másik dolog miatt pedig azért örültem, hogy nem szünetre megyünk, hanem folytatódik a tanév. Ugye a 21. században élünk, minden adott a digitális oktatás bevezetésére. Nyilván egyik napról a másikra ez nem fog menni, nyilván az elején döcögni fog. Pillanatnyilag mi is azt csináljuk, arra kértem a kollégákat, hogy amilyen eszközeik vannak, e-mail rendszer, saját csoporton belül indítsák el a feladatokat a gyerekek felé, és nagyjából tájékoztassák őket, hogy mi várható, hogyan fogjuk majd ezt az egész digitális oktatási rendszert megvalósítani. Most nekünk az a feladatunk, hogy holnap hétfőn, hogyha összeülünk, itt egy kis operatív törzs ki fogja találni azt a rendszert, amit az iskola fog dolgozni. Nyilván, hogy az oktatás politika által javasolt, illetve támogatott módszerekkel. De ez nem megy egyik napról a másikra, de mi elkezdjük a tananyagok küldését. Minden kollégám tudja, hogy munkában van, hogy nem azért marad otthon, mert szünet van, hanem egyértelmű, hogy dolgoznunk kell, munka van. Mindenki várja az utasításainkat, és megkértem mindenkit, hogy akinek bármilyen ötlete van, illetőleg ismer olyan szülőt, vagy van szülői felajánlás, azt nagyon szívesen fogadjuk, és hogy számítunk a munkájára. Mennyire nyitottak egyébként a tanárok, vagy akár a diákok arra, hogy az otthoni oktatástanulás legyen? A diákok szempontjából biztos, hogy egy nagyobb fegyelmet jelent, mert nagyon könnyen elvonja az ember figyelmét az internet világa. A kollégáim, biztos vagyok benne, hogy nagy százaléka használja már az internetet a különböző feladatoknak az eljuttatására. Én úgy gondolom, hogy ez nem sok embert fog érinteni, nagyon kevés embert fog érinteni, inkább az idősebb korosztályt, akiknek ez egy újdonság lesz. Ha lesz egy jól használható rendszer, biztos vagyok benne, hogy mindenki örömmel fogja használni, és abban is biztos vagyok, hogy ez a lehető legjobb döntés volt számunkra, hogy nem szünetre megyünk el, hanem egy új oktatási formára térünk át. A 21. században élünk, ez nem lehet gond. Az ember ugye, mint hát egy ilyen, egyébként mondjuk érintett is, belegondol, hogy mondjuk ez hogyan fog kinézni. Az én gyerekeim például azon gondolkodnak, hogy reggel 8-tól, akkor ők most 2-ig le lesznek foglalva. Hogyan kell elképzelnünk majd ezt az egészet? Nyilván, hogy itt a szülőknek nagyon nagy feladata és felelőssége van. Mi a gyerekeket nem tudjuk otthon ellenőrizni. Nagyon sok jó ötlet terjed az interneten. Én például hallottam most éppen, hogy egy napirend a gyermeknek. A szülő be tudja állítani a gyermek napirendjét. Én el tudom képzelni,
elképzelni azt, hogy akár egy adott időpontban online jelen kell, hogy legyen, hogy az adott kollégával kapcsolatba lép. Tehát rengeteg lehetőség van, ez most egy nagyszerű alkalom a bajban, a vészben arra, hogy ezt nyugodtan át tudjuk gondolni. Nem lesznek így gyermekek az iskolába, úgymond nem lesz olyan tényező, ami nem engedi, hogy teljes egészében erre tudjunk koncentrálni. Én nagyon bizakodó vagyok, és én úgy gondolom, hogy most ebben a nehéz helyzetben mi nekünk ez a legfontosabb dolgunk, hogy ezt a problémát ne problémaként kezeljük, hanem erre egy megoldást találjunk, és ezzel tudjuk a munkánkat a legmagasabb szinten végezni. Ugye nagyon fontos a számonkérés is. A számonkérést azt hogyan kell például elképzeljük? A számonkérésnek is többfajta lehetősége van. Ugye ebben benne van az úgymond a csalás lehetősége, mondjuk egy beküldendő feladatnál, de ha azt nézzük, hogy például csak az egy példa arra, hogy a gyerek írja le, és fényképen küldje be például a megoldását, én úgy gondolom, hogy már azzal is foglalkozott, hogyha több oldalt kézzel leírottan visszaküldi. De lehetnek tesztfeladatok, tehát nagyon sokféleképpen online élő videófeleletek. Mi például az egyik osztályban remekül működik ez a videófelelet, ezt több hete már az egyik kollégám, helyettes kolléganő ezt az osztályába bevezette, és nagyon jól működik. A gyerekek úgy gondolják először, hogy ez nagyon könnyű, aztán rájönnek, hogy amikor már 5-5-szörre veszik fel, akkor mennyi idő elmegy vele, viszont maradó tudást tud a fejében tartani ezzel. Ugye akkor ebbe az intézménybe a tanárok sem fognak bejárni, hanem mindenki otthonról oldja meg így a feladatoknak a megadását és a számonkérést is. Ők akkor mindannyian így a saját osztályukkal, a tanítványaikkal kommunikálnak e-mailben, illetve azon a rendszer által, amit kiválaszt majd az intézmény? Igen. Miniszterelnök ugye azt mondta, hogy csak az a pedagógus menjen be, akinek nincs lehetősége otthonról dolgoznia. Mi azt szeretnénk, hogy a kollégáim is féltve őket, hogy minél kevesebbet legyenek közösségben, tehát én azt kértem tőlük, hogy egyelőre mindenki otthon ügyeletben várja az instrukciókat. Nyilván, hogy nem mindenki tud otthon maradni, tehát vannak személyek, akik bizonyos, hogy úgymond operatív munkában benne vannak, nyilván őnekik be kell majd jönniük, munkaközösségvezetőknek, informatikához értő kollégáknak, de erre majd a protokollt majd jövő héten fogjuk, holnaptól fogjuk majd kialakítani. Egészen új helyzet előtt álltok ti is, mint diákok, hogy otthonról fogtok tudni csak tanulni. Mit gondolsz a digitális oktatásról, milyen elképzeléseid vannak, hogy ez hogyan fog megvalósulni? Hát még nem tudom, nagyon, hát nem félek, de nagyon furcsa lesz ez a helyzet, az biztos. Még nem volt ilyen, és szerintem egyelőre először nehéz lesz, viszont szerintem bele fogunk szokni, így reméljük rövid időn belül. Egyébként mennyire örülsz annak, hogy akkor most otthon maradhatsz, és hát valószínűleg akkor így elkerülheted esetleg a fertőzést, és megvannak-e a technikai feltételek nektek otthon, hogy tudjatok tanulni? Igen, megvannak, viszont nem tudom pontosan, hogy még hogy fog menni. Szerintem sokkal nehezebb lesz, mint hogyha be kéne járnom, de igen, reméljük jó lesz. Mi az, amit tudtok eddig így, mi az, amiről már kaptatok tájékoztatást a tanárotól, az osztályfőnöktől? Ilyen online tanulószobák lesznek, és oda fogják beküldeni a tananyagot. Végzős diák vagy, téged kifejezetten érint ez a digitális oktatás, az otthontanulás érettségi előtt. Hogyan várod ezt a helyzetet, vagy mit vársz tőle? Hát elég vegyes érzelmeim vannak ezzel kapcsolatban. Nagyon hasznos is tud lenni, igazából csak rajtunk múlik így, hogy fog sikerülni számunkra az érettségi, mivel igazából tudjuk, hogy mit kell megtanulnunk, már megvannak a tételeink. Igazából ez csak azon fog múlani, hogy mennyire leszünk ambíciózusak, és fogunk otthon is tanulni, mennyire visz rá minket a lélek. De szerintem a tanáraink mindenben segíteni fognak minket, és sikerülhet, hogyha tanulunk. Mit gondolsz a digitális oktatásról, tanításról, az otthon tanulásról? Milyen elképzeléseid vannak? Hát igazából ez már 21. század, mindenkinek van internete, számítógépe. Szerintem ez nem fog kimondottan akadályt okozni. Nekem is volt már külön órám angol nyelvből Skype-on, és igazából nem okozott problémát. Mit gondolsz szülőként a digitális oktatásról? Hát úgy gondolom, hogy a mai
modern világba, ahol már a gyerekeink szinte telefonnal a kezükbe, illetve laptop meg táblagépekkel a kezükbe jönnek a világra. Szerintem számukra ez nem lesz olyan nagy nehézség. Én úgy gondolom, hogy talán inkább a szülőknek fog ez nagyobb kihívást jelenteni, de bízom abban, hogy a szülő és a gyerek közös együttműködése nem fog gondot okozni, és minden gördülékenyen és simán megy. Biztos, hogy lesznek nehézségek, de úgy gondolom, hogy ha minden szülő maximálisan a gyereke mellé áll, a gyerek pedig az informatikai tudását a szülőnek megtanítja, így nem lesz gond. Utána nézettem már, hogy milyen lehetőségek vannak mondjuk így az interneten keresztüli oktatásban. Igen, igen, a mi iskolánk valószínű, hogy a Google szolgáltatónak a digitális tanterem lehetőségét fogja kihasználni. Ott fognak osztályokat létrehozni, osztálycsoportokat, ahova a pedagógusok feltölthetik a különböző feladatlapokat, tananyagot, házi feladatot, sőt, PPT-ket, illetve a Google egy másik szolgáltatásával hanganyagot is tudnak rögzíteni, és ezáltal könnyebbé tehetik a gyerek számára a tanulást. Ez melyik iskola? Ez Tárcon a Gorzium Általános Iskola, ahol én jelenleg mint pedagógus is dolgozom. Tehát igen, a mi fejünkben is egy kicsit még káosz van, de talán most már látjuk az alagút végén a fényt is, és biztatok mindenkit, hogy ne aggódjon. Úgy gondolom, hogy minden gödörékenyen fog menni. Felkészültél már a digitális oktatásra? Van-e már napirended mondjuk így a napokat nézve? Napirendem még nincs, de már a tanárok is ilyen online osztálytantermet készítettek, amiben már több ember benne van. Hogyan képzeled egyébként ezeket a napokat, hogy milyen lesz így az oktatás? Szerintem nehéz is lesz, de lehet, hogy kicsit majd fejlődünk előrébb ebbe az online rendszerben is. Hogy milyenek egyébként így a technikai adottságok otthon, minden megvan ehhez, hogy a digitális oktatás az megvalósulhasson otthon? Nekünk szinte minden megvan. Bár ilyen hátrébb lépő sorsúakból nem biztos, hogy megvan. Tanárként hogyan lehet felkészülni, hogyan lehetett felkészülni a digitális oktatásra? Az a helyzet, hogy olyan időket élünk már szerintem évtizedek óta, hogy a digitalizáció segítette nekünk az oktatást, legalábbis nekem, tehát nem emlékszem, amikor 1994-ben önkormányzati tag lettem, akkor kértem egy laptopot, amivel a munkámat meg tudtam háromszorozódni, háromszorosára vittem a kapacitásomat, és ez azóta is az oktatásban is megvan. Tehát évek óta tapasztalom azt, hogy például, amikor még latint is tanítottam, hogyha én arra kértem őket, hogy papír alapú szótárral szótárazzanak, hát nem igen csinálták, de azt mondtam, hogy vedd elő a okost, és van ott egy olyan 1884-es fináli latin-magyar szótár, akkor utána le tudtam ellenőrizni, hogy minden egyes szó után utána nézett. Tehát ez hosszú évek óta benn van ebbe a közoktatásba, hogyha rá akarjuk őket venni valamire, akkor digitalizáljunk. Nagyon sok történelem, latin és filozófia anyagom van, és most is, amikor kiderült, hogy mi a helyzet, akkor én szombat délután elküldtem nekik PPT-be az összes anyagot, 5 esszékkérdést, és kértem őket, ugye ők 12-esek, hogy április végéig 2 dolgozzanak ki belőle, és küldjék el. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy azért a kollégáim nagyon nagy része és így gondolkodik, tehát készen vannak ezek az anyagok, tehát az összehangolás most majd következik, ugye hát itt mondjuk a nehézséget az okozza, hogy lesz a kormányzatnak egy elvárása, vagy az oktatás irányításnak, az iskoláknak, de ezt megcsináljuk szerintem könnyedén. Az lehet, hogy egy-két
kollégának nehezebb, aki esetleg nem így követte a dolgokat évtizedek óta, de én úgy érzem, hogy többségünk így csinálta. Félsz az otthoni tanulástól, a digitális oktatástól? Nem félek, de mindenképpen egy kihívás lesz. Hát van bennem izgalom, hogy mégis hogyan fogjuk tudni megoldani, de a tanároknak és a diákoknak mindenképpen együtt kell működniük, és szerintem valahogy mindenképpen meg fogjuk tudni oldani, hogy mindenkinek jó legyen. Milyen elképzeléseid vannak, és milyen információid vannak egyelőre, mondjuk így az osztályfőnököttől vagy a tanáraitól, hogy milyen lesz? Hát próbáltak már minket egy kicsit felkészíteni így a hétvégén. A Google virtuális osztálytermének a felületét fogjuk használni. Van olyan tanárunk, aki már meg is csinálta ezt a kis chat csoportot. Mit gondol szülőként a digitális oktatásról? Hát megmondom őszintén, hogy váratlanul ért minket ez a hír. Péntek este készülünk. Számba vettük a digitális eszközeinket otthon. Szerencsére mi jó helyzetben vagyunk, mert vannak laptopok rendelkezésre állnak, asztali gépek, tablettek, 3 kamaszkorú gyerekünk van, mind a 3 középiskolás. Mind a ketten dolgozunk mellette, úgyhogy napi beosztást fogunk csinálni. Már elkezdtem a gyerekeket erre ambicionálni, hogy készítsenek maguknak egy ilyen táblázatot Excelben, hogy ki mikor mit fog csinálni. Próbálom őket motiválni erre, ellenőrizni. Segítenek nekem, tehát a különböző felületeken látható, elérhető alkalmazásokat tanítják nekem, hogy mi az, amit szerintük használható. Persze nyilván mi is használunk sok felületet, de azért a tínédzserek azért nyilván képben vannak, tehát ők jobban tudják ezeket a felületeket használni, ügyesebbek, úgyhogy most egy ilyen fordított helyzet állt elő, hogy a gyerekek tanítanak minket arra, hogy hogyan lehet ebből a helyzetből jól kijönni. Mint megtudtuk, a tanárok, diákok, szülők nagy része úgy gondolja, az újfajta digitális oktatási rendszer még kialakulóban van, 1-2 hét vagy hosszabb idő is lehet, mire megfelelően működik majd. Egyetértenek abban, hogy a jelenlegi helyzetben az éppen érdekében ez a legjobb lehetőség a tanításra, tanulásra. Kedves nézőink, az esti mérlegben a digitális oktatással foglalkoztunk. Köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!